pedig az Egerrel játszottak volna, de az a találkozó elmaradt, lett halasztva. Egy kiállítás a kaposváriaknál. Egy ember előnyben támadhat a Ferencváros most. És meg is szerzik a mérkőzés első gólját. Marko Avramovic jegyzi a találatot, így egy nullára vezetnek a fővárosiak. És ugye hát tele van világ, illetve Európa olimpiai bajnokokkal a ferencvárosi csapat. És ott van a második találat is, ezt is Marko Avramovic szerzi. 2-0 tehát a ferencvárosiaknak, egy igen gyors támadás végén az újabb fővárosi gól. Nyilván mondjuk az Eger-Ferencváros meccsen erre lehet, hogy volt példa. De hát sűrű, nem hiszem, hogy hátrányba kerültek ebben a szezonban. Annál inkább előnyben, mint ahogy most is, Madaras szerzi az újabb ferencvárosi gólt. A kapufa Széchenyi mögött ugye. Az egyik Pól Zoltán lövésnél viszont most kétszer is kibabrált velünk. Centerbe betett labda és későn érkezett már a besegítés. Tóth Mártól jegyzi az újabb találatot, aztán picit összeszólalkozik ott Polovicca. Kocsuk indult meg előre a labdával, az időkérést követően. 15 másodperc már csak eddig ennyit támadhat a Ferencváros. Kocsuk megint ülő, elég üresen maradt, és hátra levő részében is. Kiváló ellenfelei leszünk a Ferencvárosnak. Gyors labdajáratás után most viszont Madaras betalál, illetve így újra a Fradinál az előny. Madaras hozza közelebb. Nem sik aztán Mitrovic. És ott az újabb ferencvárosi gól. Legközelebb majd a jövő héten játszanak mérkőzést. Már lehet, hogy egy attól függetlenül, hogy világklasszisokkal van tele a csapat. Lehet, hogy azért ott is megérezte a szervezet. Marko Csuk góljával viszont most már 3-ra nő a különbség. Érkezett ugye többek között Szirányi Balázs. Hosszú éveket töltött Spanyolországban. Márton Zervér volt szabálytalan, ezért kiállítják most a játékvezetők, Abramovic. Aztán Katonás, Madaras, Márton Csuk tette tovább a labdát, Abramovic, aztán Madarasnak, Madaras tovább, nagyon nagy voltak azt. Problémákkal bajlódik, ezért viheteti őt ezen a napon a vendégek mestere. Elmondta egyébként, hogy ezen a találkozón inkább a fiataloknak szerepe lehetőséget biztosítani, rájuk várna több szerep. De hát mondjuk azért az a Ferencváros nem egy olyan mértékben fiatal csapat, mint mondjuk az UDS-e volt. Az újabb lövés és befele csorog a labda. Marko Csuk talált. Épp ugye nemrég beszéltem arról, hogy Varga Dénes nem játszik ez a mérkőzésen vár problémák miatt. Hát ettől függetlenül elutazott a csapattal, pont itt az időkérés alatt sétált el előttünk a medence partján. De nézzük inkább, hogy mi folyik bent a medencében. Madaras, Katonás, 10 másodperc, kiegészítek a kaposváriak. Madaras viszont pont ebben a pillanatban beszorítja a labdát oda a kaputartó vasba. Ott aki csak a fejét csóválja, hogy megint sikerült ellene ítélni. Madaras hozzá viszont a labdát közben. De a Pataki ott maradt elő, most egy picit emberlőkben van a Ferencváros. Madaras lő. Madaras pedig ki is használja ezt. 13-7-es ferencvárosi előny. Madaras.
vette be középre. Szilányi viszont eltűnt a víz alatt. Szabaddobás a Faradinak, ott a lövés és ott a gól. Márkó Csuk. Talán. Össze-vissza állt rajta a sapka. Sokan megtalálták is itt a nézők között, hogy vajon miért maradt néma a síp. Szirány ejti ki a labdát. Aztán megakaszt egy nagyon nagy gólt a szabaddobásból.